Szevasztok! Hey! Emberek, jöjjetek, cirkusz érkezett, van este díszelő adás. Rombik a harson, a tűzene tombol, a ezer új színű vonás. Szép lányok, asszonyok, gyermekek, öregek, gyertek, ez mindent megér. Ha nincsen pénzetek, ma minden fizetek, jöjjön hát mind, aki belép, ma felnél. Csári az idomál, a hajam égnek áll. A pénztán a lépben, akár a mesékben. Itt minden működik, ez kell most tennünk. Nagyon szépen köszönjük, nagyon örülünk, hogy eljöttünk ide muzsikálni hozzátok ezt a mai koncertet. Annak szántuk, hogy valamilyen módon az 55 éves apostelítést elmutassuk. Igen, tudom, ezt szokták mondani, hogy gombosból is sok, ez nem, hogy évekből. Na mindegy, szóval természetesen ez a koncert annak a Paplászos Sportarena koncertnek a keresztmetszete, ami a ünnepi apostol koncert volt, és amiről egyébként a dalokat itt el is játsszuk nektek. Egyébként most a reklám helye jön, mert ezeket a dalokat és egy csomó olyan apostol dalt, ami az elmúlt 55 évben született, itt Ildikonál nektek jobb oldalt, a színpad mellett meg lehet lengesd a kezed, Ildikó, önálló meg lehet majd vásárolni. 4 darab CD van rendkívül kedvező áron, úgy gondoljuk, hogy ilyen ünnepi alkalommal ezzel szeretnénk nektek kedveskedni, és akkor ez a dal, amivel